2021-ben találkoztam először a Somatic Experiencing módszerével, egy bevezető workshopon voltam résztvevő, és nagyon nagy hatást tett rám. Több mint 15 évnyi önismereti, saját élménnyel rendelkezem, rengeteg tapasztalatot szereztem különféle módszerekben, egyéni terápiában és csoportos módszerekben egyaránt. Ezután a bevezető workshop után úgy éreztem, hogy ha terapeuta lennék, vagy segítő foglalkozásban dolgoznék, akkor ez lenne az a módszer, amivel dolgozni szeretnék, aminek úgy érzem, hogy értelme van. Ami leginkább megragadott, az a módszertan kidolgozottsága, a könnyen érthetősége, valamint az, hogy egyszerre éreztem az erős tudományos hátteret, megalapozottságot, és mindeközben a holisztikus szemléletet is. Úgy érzem, hogy ez a módszer hiánypótló Magyarországon. A több mint 15 évnyi saját élményű önismereti hátterem, a sportoktatói múltam, a közösségépítő tapasztalataim alapján egyaránt úgy látom, hogy Magyarországon az emberek lelki állapota, az általános mentális állapota nem túl jó, hogy sokaknak komoly segítségre lenne szükségük. Azt látom magam körül, hogy mindannyian tragédiákat, traumákat, nehézségeket cipelünk, akár generációkra visszamenően, és a jelenlegi élet kihívásaival sem könnyű megküzdeni. Úgy gondolom, hogyha van olyan módszer a palettán ebben az országban, ami hatékonyan tud segíteni az embereknek, akkor annak helye van itt. Több mint 10 éve szervezek főleg önismereti célú eseményeket, rövidebb és hosszabb csoportokat egyaránt. Tehát egyrészt van egy több mint 10 éves tapasztalatom a szervezésben, másrészt főként nemzetközi eseményeket szerveztem eddig, ahol a résztvevők egy része és az oktatók nem magyarok voltak. Ezen kívül több mint 15 évnyi saját élményű önismereti tapasztalatomban nagyon sok módszert kipróbáltam saját magamon, és ezek alapján bátran állíthatom, hogy a Somatic Experiencing egy rendkívül különleges és hatékony módszer. A Somatic Experiencing egy természetes folyamatokra koncentráló megközelítés a trauma feldolgozására és oldására, melyet dr. Peter A. Levine, amerikai pszichológus és biofizikus dolgozott ki. A Tigris felébresztése című könyvét valószínűleg sokan ismerik, ez a könyv magyarul is megjelent. Az ESZI alapkoncepciója azon a megfigyelésen alapszik, hogy a vadon élő állatok, bár gyakran vannak életveszélyben, mégis ritkán traumatizálódnak. A velük született, ösztönös mechanizmusokat használnak a túlélésük érdekében mozgósított és feloldatlan hatalmas mennyiségű energia szabályozására és levezetésére. Ez a működés teszi az állatokat belsőleg immunissá a traumára. Ez teszi lehetővé számukra, hogy akár egyetlen hatalmas megterhelést jelentő életveszélyes esemény után is vissza tudjanak térni az egyensúly állapotukba. Tehát a gazellák nem traumatizálódnak azután, hogy egy oroszlán megkergette őket, és túlélik ezt a támadást. Habár az emberek az állatokhoz elvileg hasonló szabályozási mechanizmusokkal rendelkeznek, ezen ösztönös rendszereink működését gyakran felülírja, vagy meggátolja többek között az agyunk racionális része. Ez a korlátozás meggátolja a túlélési energia teljes kiürülését, és nem engedi az idegrendszert visszatérni az egyensúlyi állapotba. Ez a fel nem oldott, kiürítetlen túlélési energia megreked a testben, megreked az idegrendszerben, és gyakran a legkülönbözőbb tünetek, például szorongás, depresszió vagy pszichoszomatikus problémák és különböző viselkedészavarok kialakulásához vezet. A szervezet tulajdonképpen tünetek formájában hordozza, vagy próbálja kordában tartani ezt a feloldatlan, visszamaradt energiát. A Somatic Experiencing a testérzetek tudatosítását alkalmazza abban, hogy az egyént hozzásegítse az újraélés helyett a trauma átalakításához. És ez a gyógyító utazás, ez felébreszthet kiaknázatlan erőforrásokat, és hozzásegít a saját cselekvőerőnk érzékeléséhez és használatához. Annyiban más ez a módszer a klasszikus pszichoterápiás vagy coaching eszközökhöz képest, hogy a köznyelvben beszélgetős terápiáknak nevezett módszer gyakran tartják felülről lefelé irányuló megközelítésnek. Ezek a módszerek elsődlegesen a rálátásra és a belátásra, valamint az érzelmekre fókuszálnak, és csak másodszorban foglalkoznak a traumára adott testi válaszokkal. Ezzel szemben a Somatic Experiencing szerint a traumáról való beszélgetés adott esetben akár ártalmas is lehet, hiszen ha az egyén idegrendszere nem képes az önszabályozásra, akkor a folyamat során jelentkező elárasztó reakcióktól és túlterhelődéstől a kliens újra traumatizálódhat.
A somatic experiencing inkább úgynevezett alulról felfelé irányuló megközelítés. Az agytörzse fókuszál a hüllő agyra, és annak a túlélésre alapuló működésére, mely azonban nincs tudatos és érzelmi irányítás alatt. Ezekhez az ösztönös cselekvési és éberségi izgalmi rendszerekhez a hozzáférés a fizikai testérzeteken, a belső képeken és az úgynevezett motoros mintázatokon keresztül történik. Az átélt érzettel folytatott munka során a traumatikus élmény más elemei is felbukkanhatnak, különböző jelentések és érzelmek formájában. Így az SI módszertanba a megértés és az érzelmek is beletartoznak, ám másodlagosak, illetve az alulról felfelé irányuló feldolgozás fizikai testérzeteinek a származékai. A somatic experiencing olyan technikákat használ, melyek közvetlenül és szelíden a test neurofiziológiájával dolgoznak. A módszer kerüli a katarzist, illetve a történet újrajátszásából, vagy újbóli elmeséléséből fakadó újratraumatizálás lehetőségét. Ezen kívül a heves érzelmi állapotok feltörését, melyek ijesztőek vagy túlságosan konfrontálóak lehetnek a kliens számára, és így elriaszthatják a gyógyulási folyamatának további folytatásától. A somatic experiencing módszerével dolgozó szakembereket a legkülönbözőbb problémákkal keresik fel a kliensek. Szorongásos panaszok, stresszkezeléssel kapcsolatos problémák, pszichoszomatikus betegségek, emésztési és étkezési zavarok, fizikai, mentális vagy érzelmi kimerültség, kapcsolati problémák, kapcsolódási problémák, gyermek vagy felnőttkori traumatikus események, illetve balesetek vagy betegségek utóhatásainak a feldolgozása. Tényleg nagyon széles a paletta, ezt még hosszan lehetne sorolni. Pusztán logikai összefüggések felfedezésével sajnos valami keveset tudunk változtatni belső érzelmi és fizikai állapotainkon, ezért mond csődöt sokszor a végiggondolás és a logikus érvekre alapozott elhatározás. Az úgynevezett testalapú feldolgozás során a testben megjelenő érzetekre fókuszálunk. Megpróbáljuk nyakon csípni a legapróbb belső történést is. Ez persze nem megy azonnal, némi gyakorlást kíván. Azonban ez egy izgalmas felfedezés, melynek során olyan tapasztalatokra és megfigyelésekre tehetünk szert, melyekre más módon soha. E tapasztalatok és megfigyelések egy hozzáértő segítő támogatásával hozzásegíthetnek bennünket ahhoz, hogy ne csak megértsük a jelenlegi működésünket, de képesek legyünk változtatni is azon. Akit érdekel a somatic experiencing módszertana, az egy 2 napos online, úgynevezett bevezető workshop keretén belül mélyebben is megismerkedhet vele. A workshopot elsősorban segítő szakmákban dolgozók számára ajánljuk, de valójában élvezetes és eredményes lehet bárki számára önmaga jobb megértése szempontjából. Aki pedig szeretne a módszer szakértőjévé válni, és részt venni a 6 modulos szakmai képzésen, annak kötelező egy bevezető workshopon való részvétel a képzést megelőzően. A 2 napos bevezető workshop rendkívül intenzív. A hétvége során a résztvevők megismerkednek a somatic experiencing módszerével, lehetőségük lesz tapasztalt asszisztensek segítségével kis csoportokban gyakorolni, illetve olyan eszközöket elsajátítani, melyeket azonnal tudnak alkalmazni, akár saját életükben, illetve a praxisukban egyaránt. A workshop angol nyelven folyik, szinkron tolmácsolással. Tolmácsaink kiváló szakemberek, akik mélyrehatóan ismerik a somatic experiencing nyelvezetét, így az angolul nem beszélő résztvevők sem maradnak le semmiről. A bevezető workshop kicsiben mintázza a szakmai képzés felépítését, tehát elmélet, bemutató gyakorlat és saját élményű kiscsoportos gyakorlások kombinációja, emellett időt hagyunk a résztvevőkben felmerült kérdések megválaszolására is. Azok számára, akik bizonytalanok abban, hogy szeretnének-e mélyebben képződni a somatic experiencing módszertanában, a bevezetőn való részvétel egyértelmű választ ad arra a kérdésre, hogy ez az ő útjuk, valóban ez az, amivel foglalkozni szeretnének, vagy sem. Minden szakmában igaz, hogy minél szélesebb spektrumú egy adott szakember képzettsége, a munkája annál több örömet és kompetencia élményt nyújthat a számára. Az élethosszig tartó tanulás egyik aspektusa is éppen ebben rejlik. A somatic experiencing testközpontú megközelítése kiválóan kiegészíti a hagyományos
terápiás és segítői megközelítéseket, illetve választathat számos fontos kérdésre a mentális és fizikai gyógyulások egymásra hatásában. Több magyarországi SZI szakember visszajelzése, hogy a 6 modulos szakmai képzés elvégzése után úgy érezték, hogy jobb szakemberekké és jobb emberekké váltak. Többen azt is mondták nekem, hogy ez volt ez a hiányzó láncszem, amit hosszú ideje kerestek. Aki teheti, annak érdemes most jelentkezni a bevezető workshopra, még van pár helyünk, illetve a következő bevezető időpontja még bizonytalan. A Somatic Experiencing különleges módszer, az oktatók is kiváló szakemberek, és nem ritkán fantasztikus előadók is, ezért a helyek általában hamar betelnek. Azoknak, akik hezitálnak, hogy részt vegyenek egy ilyen workshopon, azoknak saját tapasztalatból tudom mondani, hogy egy ilyen bevezető, magával ragadó, óriási élmény nem csak terapeutáknak, hanem bárkinek, aki érdeklődik az önismereti témák iránt, és kíváncsi a saját működésére, a saját belső folyamataira.